Szili Kálmán kéttannyelvű műszaki szakközépiskola. Egy nagyszerű hely a tanulni vágyó diákok vagy felnőttek számára. Minden ide tévedő, tanulni vágyó ember közel 20 szakmából válogathat kedvére. Az érettségével rendelkezők azonnal megkezdhetik a mesterség elsajátítását. A szakmát alapos elméleti és gyakorlati oktatás révén minden tanulni vágyó egyszerűen és gyorsan elsajátíthatja. Az elméletet szinte minden részletre kiterjedően tanítják a szakképzett és évek során nagy tapasztalatot szerzett tanárok, akiknek legfőbb céljuk, hogy minél több tudást adhassanak át. Más iskolákkal ellentétben itt a gyakorlati oktatásra is nagy hangsúlyt fektetnek. A nemrégibe felújított műhelyben minden szakma számára alaposan felszerelt termek vannak, amelyekben a régitől a legújabb technikáig minden megtalálható, így biztosítva a tanulókat a szakma egyszerű és gyors elsajátításában. Azonban legyen bármilyen jó is egy műhely, a tanulók kedvence mindig is a szünetekben meglátogatható kávéautomata marad. Az iskola mindenki számára egyszerűen megközelíthető tömegközlekedéssel vagy gépjárművel. A legegyszerűbb megközelítés az 51-es villamos vagy 23-as busszal lehetséges, vagy egyéb módokon. Akiknek a távolság miatt problémát okoz, hogy minden nap bejárjanak, azoknak sem kell csüggetni, ugyanis az iskola a tanulók részére ingyenes kollégiumi elhelyezést biztosít, amelyet bárki igénybe vehet. A kollégium épülete az iskola területén helyezkedik el, és mindennel fel van szerelve, amire csak szüksége lehet az embernek, és ha épp nincs semmilyen elfoglaltsága, akkor több lehetőség közül is válogathat. Részt vett a színjátszókörben, szerepjátékokban, vagy akár használhatja az internetet. Szili Kálmán kéttannyelvű műszaki szakközépiskola, a tökéletes választás mindenki részére.